24 февраля тысячами танков, тысячами машин военных и шло. Войска, которые тут грабили, разбивали, все на свете. Вот это вот последствия этих войск. У них задача была все захватить, они думали, что... 2022. február 24-e volt az a nap, ami alapjaiban rázta meg a II. Világháború után kialakított világrendet. Putyin azt állítva, hogy új globális rendszert hoz létre, megtámadta Ukrajnát. Hogy néz ki Putyin új világrendje a valóságban? Ez járt a fejemben, amikor Ukrajna frissen felszabadított keleti megyéihez közeledtem. A területről a támadás után 7 hónappal kergették ki az orosz erőket az ukránok. A konfliktus láthatóan nem csak a városokat dúlta fel, de az emberekben is mély nyomokat hagyott. Annak, hogy 7 hónap alatt mennyire a mindennapi élet részévé vált a háború, talán nincs jobb jele, mint hogy a gyerekek ellenőrző pontosat játszanak, kiszuperált gépfegyverekkel, az áthaladó autósok nagy örömére. Eljutottam 3 olyan városba is, ahol a lakók döntő fontosságú ütközeteket vészeltek át az óvóhelyen. Iziumban vagyok, ez a keleti front legnagyobb felszabadított városa, ami az újabb tömegsírokról vált ismerté. Az ukrán erők 10 napja foglalták vissza. Nagyjából 5 kilométerre vagyok a frontvonaltól Kupjanszkban. Ennek a városnak a visszafoglalása döntő fontosságú volt az ukrán hadsereg számára. Az elfoglalása után ugyanis megnyílik az út Donyeck felé. Limán városához közeledünk. Ezen az úton próbáltak kitörni a szomszédos faluból az orosz csapatok, mégpedig civil autók segítségével. Itt azonban kemény ellenállásba ütköztek, aminek a nyomait körben láthatjuk is. Ця колона автомобілів, які ви бачите, зруйнованих, і стрілецької зброї гранатометів знищила. Один з них залишився там, а десь тут в околицях залишилось, знайшли десь чи 8, чи 10 тіл, але частина могла втекти або була знищена там, у нас було трошки далі. Hiába a sikeres ellentámadás. A 7 hónapos orosz uralom olyan nyomokat hagyott a környéken, elsősorban annak lakóiban, amilyeneket Kijev környékén nem is tapasztaltam. Hogy ezeket megmutathassam, merüljünk el a háború sújtotta zónában. Most kelek át az Oszkil folyón, a híd túloldalán még néhány kilométert ellenőriz az ukrán hadsereg, és onnantól újra orosz területek jönnek. A visszavonuló oroszok egyébként felrobbantották a hidat, úgyhogy csak gyalog lehet átkelni. A városnak ez a hídon túli része még szigorúbb képet mutat, az utcákon szinte csak katonákat, meg katonai járműveket lehet látni, meg roncsokat, civilek pedig csak egy irányba mennek, a híd felé, hogy evakuálják őket. A helyiekkel beszélgetve hamar érthetővé vált, hogy miért akarnak innen menekülni. Я поняла, им просто надо было, всех нас уничтожить. Они даже когда заходили в город, они сказали нашему мэру, если ты нас не пустишь, то мы сравняем этот город с землей. Они зашли, вы уж видите, да, что с городом, города просто нету. Когда повыбивало окна, когда повыбивало двери, отопление отключили, холодно, мороз, на улице 20. Дров у нас нету, света нету, воды нету, газа нету, ничего у нас нету. És hogy lehet élni egy városban, ahonnan eltűntek a civilizációs vívmányok? В городе рожала ночью, в ночь. Травматолог роды принимал. У нас есть здесь единственный, кто врач остался. В принципе, каких-то условий не было. Кровать, коридор. Що, в погріб ховалися, у погрібі були. Перестануть стріляти, пошли кушать, варить на вулиці. Там кирпичик подмастили, готовили на вулиці. A lakók a középkorra emlékeztető viszonyok közt az utcán főztek, ettek, a házak közt élték a mindennapi életüket. És volt még egy ok, amiért a sarkon összegyűltek a túlélők. A Sáros placon működött a generátor, aminél hónapok után végre feltölthették a telefonjaikat. De a generátor működtette az Elon Musk-féle Starlinket is, ami ezen a vevőn keresztül végre internetet hozott a környékre. Интернета нет, с марта месяца, ни связи, ни интернет. Интернет сегодня появился на рынке якобы, я разговаривала. А то мы приходим сюда, нам дают по 10 минут.
A pozitív fejlemények azonban nem tudták elfedni a 7 hónapos terror és a harcok jeleit. Egészen döbbenetes, vagy inkább érthetetlen, hogy miközben zajlik a városrész evakuációja, és tömegek kelnek át itt a hídon, az út szélén egy halott orosz katona fekszik, és senki nem törődik vele. A felszabadított területeken élőkkel beszélgetve azonban világossá vált, hogy a hosszú orosz fennhatóság után egy halott látványa már nem üti meg az inger küszöböt. Ahogy ez a most következő vallomásokból is nyilvánvaló lesz. Тут таке робилося, що волоси просто ставали дибом. Людей брали, катували. Много случаев. Под автоматом вы стоите, беременная. Много случаев было. Їдеш по вулиці, не матюкаються на тебе. Мене забрали, я був два дні сидів. За що забрали? За те, що не так подивився на них. У мене відчим попадав в тюрму, його там били. Він провисів 2 суток у наручниках. Hallottam azonban néhány zavarba ejtő visszaemlékezést is. Было только сдавали украинцы русским. У нас отбирали и технику поотбирали. Это АТО, люди, которые служившие в АТО. Они тоже сдавали, чтобы им ничего не было. Néhány interjú alanyom olyan talányosan fogalmazott az oroszokkal kapcsolatban, hogy ez a magyar kormány kommunikációját juttatta eszembe, amelynél a békepártiságot inkább orosz barátságnak szokás fordítani. А русские убивали, пытали людей. Не было такого. Вот что не было, то не было. Я не за тех, не за тех. У нас свое, как бы сказать, понятие к этому. Пусть лучше будет мир во всем мире. A káoszt az is fokozta, hogy egyeseknek a saját ukrán hatóságaiktól is tartani kellett. Könnyű börtönbe kerülni, ha valakire rásütik az orosz barátság bélyegét. Сейчас муж в тюрьме, я вам объясню. Вообще он обычный участковый у нас был. 21 год человек проработал. Но тут вышло так, что человека заставили работать. Потому что у нас надо, чтобы люди работали наши. А когда наши не хотят, шантажируют их семьями. Ну, есть большой минус Украине все равно на это. Людей за это садят, 15 лет дают. De ne értsük félre a helyzetet. A felszabadított városokban egyértelmű volt, hogy a többség Ukrajnával szimpatizál. Смотрели кино «Свадьба в Малиновке». Там вот красные пришли, белые пришли. Вот таких людей, процентов 30 населения. Sokan kaján örömmel emlékeztek vissza az oroszok dicstelen távozására. Тут сидели, перестреливали Петровку, потом, когда начали наши езжать с Петровки, то они тут убегали кто куда, кто на чем. Кто на велосипеде, кто на мопеде, кто пешком. Тут бежали с автоматами, все видели. Здесь пешком тут такое шоу. И просто выгнали, реально, за 1,5 часа они тут сквозняком летели друг поперед друга. Этот цирк надо было видеть. De hiába a sikerek. A veszteségek túl nagyok ahhoz, hogy megfeledkezzenek róluk. Есть люди, которые служили раньше в АТО в Донецком, их просто повывозили. Вот мои друзья были, которые служили, их просто тупо, погрузили, и увезли, То, где они, что они сейчас, никто не знает. Не хочется вспоминать. A 2 éve leszerelt katona pedig az oroszok által alkalmazott kínzási módszerekről vallott. 5 дней держали в яме. Они... вопросы у них были простые. Где схроны, где тероборона, люди, такие. Били каской по голове своей, совдеповской, этой железной. Я так думаю, что позвоночник поврежден был. Они на мне прыгали, так подпрыгивают и коленями на меня. В основном подключали ток. Мне подключили к мизинцам клеммы. Я только слышал, что что-то он крутил. Заснуть я спокойно не могу. Надо только или валерьянку пить, или что-то успокоительное. Ноги до рынка и назад. Тут, 100 метров. Знаешь, если бы я его видел в лицо и встретил бы его сейчас, я бы, наверное, его убил. Наверное, для того мешок на голову и одевали, чтобы потом концы в воду. A
keleti fronton élőknek egyértelmű, hogy hiába a sikeres ellentámadás, a háború folytatódik. Така можливість, ймовірність є, і, скоріш за все, після своєї цієї мобілізації вони захотять повернутися на харківський напрямок. Але переживань на рахунок цього немає. Це робота, яку наші Збройні Сили виконують просто на ура. Тому за це ми не переживаємо. Elkezdődött az ágyúzás, mindenfelől robbanások hallatszanak itt a városban. Jobb, hogyha gyorsan átkerünk a hídon.